Nagy volt a hangzavar ebben a tanteremben Tolnán, a helyi Szent István Katolikus Gimnáziumban kedden 7:30. Voltak, akik még az utolsó pillanatban is a vizsgára készültek, mások pedig már csak lazítani próbáltak. Úgy gondolom, hogy nekem a matekból kell jót írnom, ezen múlik minden, szóval izgulok nagyon már. Az érettségizők kedden is rengeteg édességgel és folyadékkal készültek, és természetesen az otthonról hozott kabalák is előkerültek. Csoki, illetve az innivalennival elmaradhatatlan, és a kis kabala, amit az osztályfőnökünktől kaptunk, azt is elhoztam, és hát reméljük, hogy segíteni fog. Telefont nincsen kinél, mindenki letette? Nem csak mobiltelefont, például okosórát sem használhattak az érettségizők. Függvénytáblázatot, számológépet, vonalzót, körzőt és szögmérőt viszont igen. Ezeket egyesével ellenőrizték a tanárok Tolnán. Pontban reggel 8 órakor aztán nekiláttak a diákok az idei középszintű matematika feladatsorok megoldásának. A vizsgázókra 3 óra alatt 2 feladatsor várt. Az első alapfogalmak, definíciók, egyszerű összefüggések ismeretét ellenőrizte. Ezt 45 perc alatt kellett megírni, idén a kérdések a mértani sorozattal, a módusszal és a mediánnal, valamint vektorokkal és százalékszámítással foglalkoztak. Az érettségi második részében aktuális témákra kellett reagálniuk a diákoknak. Szó volt a föld vízkészletéről és az elektromos autókról is. De a témakörök között szerepelt az egyenlőtlenség, a trigonometria, a sík- és térgeometria, gráfok és a valószínűségszámítás. A tanárok és a diákok szerint a vizsga a könnyen teljesíthetőek közé tartozott. Kedden matematikából középszinten országosan 69.233-an írták meg az érettségiüket.